Felhasznált források. Idén több mint 113 milliárd forint uniós fejlesztési támogatás került Szabolcs-Szatmár-Bereg megyébe, tájékoztatott a megyei közgyűlés elnöke. Környezetvédelmi munkálatok. Újabb hulladéklerakók felszámolása fejeződött be a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Szilárd Hulladék Gazdálkodási Társulás területének 22 helyszínén. Zárul a projekt, befejeződött a szennyvízhálózat kiépítése Nyírbogáton és Kislétán, a két település közé egy szennyvíztelepet is építettek. Idén több mint 113 milliárd forint uniós fejlesztési támogatás került Szabolcs-Szatmár-Bereg megyébe, hangsúlyozta a megyei közgyűlés elnöke egy a 2007-2013-as Európai Uniós fejlesztési időszakról szóló nyíregyházi tájékoztatón. A Kölcsei Televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket! Sesták Oszkár, valamint Lipők Sándor uniós fejlesztésekért felelős miniszteri biztos kiemelte, november végéig az összes uniós kifizetések tekintetében Magyarország elérte a 8900 milliárd forintot. A 2007-2013-as uniós ciklusban a korábban bejelentett 8200 milliárd forintos fejlesztési kerettel szemben az árfolyam különbözet miatt további 700 milliárd forint kifizetésére nyílt lehetőség, mondta a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei uniós fejlesztésekért felelős miniszteri biztos Nyíregyházán. Lipők Sándor kiemelte, a kifizetések így elérték a 8900 milliárd forintot. Ezt a 8900 milliárd forintot 2015. november végéig mi lehívtuk és fel is használtuk. Ennek a felhasználási ütemezésével kapcsolatban azt tudom mondani, hogy az uniós források felhasználása, lehívása a 2013-at követő időszakban indult meg, hiszen 1700 milliárd forintot hívtunk le 2013-ban, 2014-ben 1850 milliárd forintot, és 2015. november végéig, vagy 2238 milliárd forintot hívtunk le. Ez azt jelenti, hogy körülbelül nagyjából összeszámolva itt a matematikát elővéve, az azt jelenti, hogy a források kétharmadát körülbelül hívtuk le a három év alatt. Az a rendelkezésünkre álló idő egyharmadában végeztük el a ránk háruló munkának a kétharmadát. A miniszteri biztos hozzátette, mivel az uniós keretet teljes egészében felhasználta Magyarország, ezért a kifizetések fedezetét immár nem a Brüsszelből érkező források jelentik, hanem az ország költségvetési tartalékaiból jutnak pénzükhöz a nyertes pályázók. A közép-európai országok között pedig hazánk igen jó eredményt ért el eddig, és idén is a kifizetések terén, tette hozzá a megyei közgyűlés elnöke. Az ország egészében 2237 milliárd forintnyi az a támogatási összeg, ami ez évben lehívásra került, illetve kerül. Szabolcs-Szatmár-Bereg megye esetében pedig több mint 113 milliárd forint, majd 114 milliárd forint az a támogatási összeg, amelyben a megye önkormányzatihoz, civil szervezeteihez, gazdasági társaságaihoz, illetve bizonyos támogatások esetében magánszemélyeihez került, hiszen magánszemélyek is támogathatnak bizonyos energetikai és egyéb pályázati programokban. Ez egy irgalmatlan nagy szám, hogyha a ciklus egészét vesszük, akkor Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében majd 500 milliárd forint az a fejlesztési forrás, ami rendelkezésre állt. Mint ismert, a 2020-ig tartó uniós költségvetési ciklusban Szabolcs-Szatmár-Bereg megye mintegy 90 milliárd forintot használhat majd fel csak a terület és településfejlesztési operatív program keretében. A megyei közgyűlési elnök hozzátette, azon dolgoznak, hogy a jelenlegi fejlesztési ciklus forrásaiból minél előbb részesüljenek a potenciális pályázók. Újabb hulladéklerakók felszámolása fejeződött be a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Szilárd Hulladék Gazdálkodási Társulás területének 22 helyszínén. A projekttel kapcsolatos nyíregyházi tájékoztatón az Észak-Alföldi Környezetgazdálkodási Nonprofit Kft. Ügyvezetője azt mondta, évelején zárult le egy rekultivációs projekt, amelyben 108 hulladéklerakónál tehermentesítették a környezetet. A fejlesztést tovább folytatták, a projekt 1,7 milliárd forintból valósult meg.
Közel 160 hulladéklerakót regisztráltak évekkel ezelőtt térségünkben, emlékeztetette az Észak-Alföldi Környezetgazdálkodási Nonprofit Kft. Ügyvezetője. Eberhard Gábor a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei Szilárd Hulladék Gazdálkodási Társulás településeinek szilárd hulladék lerakóinak rekultivációja elnevezésű projekt tájékoztatóján kiemelte, először 108, most pedig újabb 22 lerakót rekultiváltak, utóbbit mintegy 1,7 milliárd forint értékben. Durván még egy olyan 20-30 darab hulladék lerakó rekultivációra vár. Eddig ezek a lerakók azért nem kerülhettek be a projektbe, mert a tulajdonviszonyaik nem voltak rendezettek, vagy éppen terheltek voltak. Bízunk benne, hogy az önkormányzatok ezeket a feladatokat rendezni tudják, és az új programozási időszakban, tehát a 2014-20-as időszakban ismét lesz erre pályázati lehetőség. A térség rendezetlen hulladéklerakóinak problémáját később akár a terület és településfejlesztési operatív program keretében is meg lehet majd oldani. Befejeződött a közel 2,2 milliárd forint Európai Uniós és hazai forrásból épülő szennyvízhálózat kiépítése Nyírbogáton és Kislétán. A két település közé egy szennyvíztelepet is építettek, így ezentúl biztonságosan és környezetbarát módon oldják meg a szennyvízelvezetést. A térségben a beruházással 60%-osra nőtt a hálózat lefedettsége. Nyírbogát és Kisléta közösen pályázott a szennyvízhálózat kiépítésére, összesen több mint 2 milliárd forint Európai Uniós támogatást kaptak. A 106 millió forintos önerőt hazai pályázatok segítségével sikerült 0 forintra csökkenteniük. A két település között szennyvíztelepet is építettek. Kislétán kb. 10 kilométer szennyvízhálózat épült, 10 átemelővel. A jelentősége igen nagy ennek a szennyvízhálózatnak, ugyanis nagyon megoldatlan volt Kislétán a szennyvíz elvezetés és tisztítás. Valójában a régi hagyományos szennyvízszállításos módszerrel, folyékony hulladékszállításos módszerrel, tartályautóval, szippantóautóval oldottuk meg eddig a szennyvíz elszállítását, viszont ez sok veszélyt is rejtett magában, mármint nem magának az elszállításnak a módszere és a ténye, hanem az, hogy az emberek nagyon sokat kiengedték olyan helyre, ahová ezt nem lett volna szabad. Hasonló beruházások a térség több településén is megvalósultak, tette hozzá Simon Miklós országgyűlési képviselő. A térségben jelen pillanatban 14 településen épült, illetve épül a szennyvízhálózat. Ilyen formán jócskán 60%-os lefedettséget elértük. 32 településből egy olyan 20-21 néhány településen működik szennyvízhálózat, és ebből, mint mondottam az előbb, 14 településen most az idén fejeztük be a szennyvízhálózat kiépítését. A zárórendezvényen Simon Miklós hozzátette, a két település most vált igazán európai településsé, a befejeződött beruházás környezetvédelmi és infrastruktúrális szempontból is előnyös Nyírbogát és Kisléta számára. A szegénységre és a gyermekéhezésre hívta fel a figyelmet az MSZP sajtótájékoztatóján Halmi József, a párt megyei alelnöke. A politikus szerint, miközben a kormány azt hangoztatja, hogy nagy hangsúlyt fektet a gyermekéhezés megszüntetésére, források nem érkeznek a feladat finanszírozásához. Olyan propagandát folytat a kormány, hogy plusz pénzek a gyermekéhezésre, és az önkormányzatokra rányomja ezer olyan dolgot, amire nincs fedezet, mert a feladatfinanszírozás az nagyon szép szó, csak a feladatfinanszírozás adott feladatot nem finanszíroz. Itt a gyermekéhezés megoldásával kapcsolatos szünidei étkeztetésre is vonatkozik ez. Most olvastam egy levelet, amiben a kincstár ki, hogy nincs fedezet a téli szünetbe a gyermekéhezést, akkor miről beszélünk? Az Oltalom Szeretett Szolgálat hagyományteremtő szándékkal rendezte meg azt a fotókiállítást, amit az egyik ellátottuk képeiből válogattak össze. A tárlatot a folytatásban bemutatjuk, előtte nézzük a híradó további témáit. Háromoldalú megállapodást kötött a Magyar Diáksport Szövetség, a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei Diáksport és Szabadidő Egyesület, valamint a Kölcsei Televízió. Az együttműködés célja a diáksport népszerűsítése.
A második helyen zárta az őszi szezont a megyei első osztályban az újonc nagyecsedi futballcsapat. Az Opra Mihály által irányított együttes mindössze 2 vereséget szenvedett a bajnokság első felében. Az Oldalom Szeretett Szolgálat hagyományteremtő szándékkal rendezte meg azt a fotókiállítást, amit az egyik ellátottuk képeiből válogattak össze. A kiállítás célja, hogy bemutassa, a nehéz élethelyzetbe került emberekben is lehet szép érzék, és alkothatnak mások számára is értékelhető és élvezhető dolgokat. Hangzott el a tárlat megnyitóján a Bújai Téri Közösségi Központban. Kántás Balogh József évtizedek óta hajléktalanként járja az országot. Jelenleg Nyíregyházán él az Oltalom Szeretett Szolgálat átmeneti szállásán, itt figyeltek fel a fotóira. Az intézmény vezetője, Laborci Géza egy rendezvénysorozatot tervezett, aminek első állomása Kántás Balogh József fotókiállítása. Azért jött létre ez a kiállítás egy hagyományteremtő szándékkal, hogy a ránk bizott hajléktalanok, nehéz élethelyzetben lévő emberek értékeit meg tudjuk mutatni, hogy azt a sztereotípiát, hogy aki nehéz élethelyzetben van, az valahogy passzív, vagy nem rendelkezik szép érzékel, elveszti az emberi tulajdonságait, hogy megmutassuk éppen Kántás Balogh József képeinek a segítségével, hogy ez mennyire nem igaz, hogy emberek, akik hosszú időn keresztül vándoroltak, hajléktalanságban, sokféle nagyon nehéz élethelyzeten keresztül mentek, egy fényképezőgéppel a nyakukban, lám, milyen szép, másokat is gyönyörködtető alkotásokat tudnak létrehozni. A kiállítás január közepéig lesz látható a Bújai Téri Közösségi Házban, ahol az ellátottak által kézzel készített ünnepi díszek megvásárlásával támogatni is lehet az Oltalom Szeretett Szolgálat működését. A tárlat anyagát Csutkai Csaba, nyíregyházi fotóművész válogatta össze. Óriás mennyiségű darab számból kellett közel 30 darab fotót kiválasztani. Ez a feladat nem is az a nehéz, hogy 1000-ből, hanem megtalálni egy embernek azt az arcát, ami igazából vissza tudja tükrözni, hogy igen, nem hivatásos fényképészként vagy fotósként, ő hogy tölti az idejét, mi az, ami a szívéhez közel áll, a lelkéhez közel áll. És ezeket a képeket próbáltam én úgy összerendezni, nem volt ez olyan nagyon-nagyon ördöngős feladat, hogy igen, a képei között a természeti képeket, a tárgyfotóhoz közeli dolgokat, tárgyfotókat értsük az hogy a gépkocsik témakörében, vagy pedig a városrészlet bemutató is néhány ember ábrázolásról kapcsolatos képeket válogattam össze. A fotózást a 70-es években, az analóg korszakban kezdte Kántás Balogh József, aki elmondta, a digitális technikának köszönhetően mindig magánál tarthatja a gondosan rendszerezett fotóit. Ez az első fénykép kiállítása. Körülbelül ez 15-20 éve, hogy azon voltam, hogy legalább egyszer legyen egy kiállítása. Mai nap történt ennek az öröme. Kántás Balogh József a megnyitón elmondta, jelenleg átmeneti szállón lakik Nyíregyházán, ahol a fotózás segít neki abban, hogy távol tartsa magát a rossz társaságtól és elkerülje az előforduló vitákat. Háromoldalú megállapodást kötött a Magyar Diáksport Szövetség, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Diáksport és Szabadidő Egyesület, valamint a Kölcsei Televízió. Az együttműködés célja a diáksport népszerűsítése. Délután a Megyeháza dísztermében a hagyományos évzáró gálán köszöntötték azokat a sportolókat, csapatokat és testnevelő tanárokat, akik 23 arany, 15 ezüst és 17 bronzérmet szereztek az elmúlt tanév országos diákolimpiai döntőiben. A megyei önkormányzat és a Magyar Diáksport Szövetség között tavaly megkötött szerződésnek köszönhetően évente 10 megyebeli testnevelő részesül elismerésben. Második lépésként szerdán háromoldalú megállapodást kötött egymással az MDS, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Diáksport és Szabadidő Egyesület, valamint a Kölcsei Televízió azzal a céllal, hogy a diáksport eseményei, eredményei az eddiginél is szélesebb körhöz jussanak el. Rengeteg program van a Diáksport Szövetségnek, és aztán megyen nagyon-nagyon aktív a diáksportba. Az, hogy a Kölcsei tévével tudtunk kötni egy ilyen együttműködést, egy háromoldalú együttműködést, ez azt jelenti, hogy végre meg tudjuk mutatni itt megyei szinten valójában minél szélesebb körben és még szélesebb körben azt, hogy valójában milyen eredmények vannak. Hát ugye az iskolai környezetről beszélünk, iskolákat be lehet mutatni a tévén keresztül, meg lehet szólaltatni gyerekeket, be lehet mutatni a gyerekeknek az eredményét, a testnevelő tanároknak a munkájának az elismerését. Tehát én azt gondolom, hogy erre egy óriási lehetőséget ad ez az együttműködés, és én ezt is várom tőle.
A Megyei Diáksport és Szabadidő Egyesület elnöke szerint mindhárom fél profitál majd az együttműködésből. Ez az aláírás csak deklarálta azokat a folyamatokat, amelyekkel már korábban is elindítottunk, mint a Magyar Szabadidő, Magyar Diáksport Szövetséggel és mind a Kölcsei Televízióval. Most úgy tűnik, hogy akkor ez sikerül úgymond jogi formába is öntenünk. Természetesen nem ez a legfontosabb, valóban az, hogy valóban tudjunk olyan tartalmat adni majd neki, amely a Megyei Diáksportnak a céljait szolgálja, és emellett természetesen szolgálja azokat az érdeket is, amelyek mind a Kölcsei Televíziót, mind pedig a Magyar Diáksport Szövetséget rossz szóval mondva kielégítik. Tehát valóban egymás erőforrásait felhasználva kívánjuk azt elérni, hogy a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei diáksport a lehető legszélesebb körben legyen népszerűsítve az elkövetkezendőkben. A Kölcsei Televízió megalapítása óta kiemelten kezeli a megyei sportélet eseményeit, és rendkívül fontosnak tartja a fiatalok előtti példamutatást, ezért teljes mértékben azonosulni tud a partnerek törekvéseivel. Abszolút támogatjuk és egyet tudunk érteni a Magyar Diáksport Szövetség azon kezdeményezésével, hogy minél több fiatalt vonjanak be a sportéletbe, hogyha nem is versenysportolóvá váljanak, de mindenképpen a mindennapi testmozgással egy jobb életminőséget érhessenek el. A másik fele, azt pedig mondhatjuk azt, hogy minden egyes együttműködési megállapodás egyben szerződés is, és hát ennek olyannak kell lenni, hogy mindkét fél nyerjen rajta, amit mi ezen nyerhetünk, illetve nem is pontosan a Kölcsei Televízió, hanem annak nézői, hogy a sportnak olyan területét mutathassuk be, és olyan eredményeket közölhessünk a megy lakosságával, amelyekről egyébként a mainstream médiában eddig nem nagyon számoltak be, de azt mondhatjuk, hogy annak ellenére, hogy a Magyar Diáksport Szövetség, illetve a fiatal sportoló palánták is legalább olyan eredményekkel tudnak beszámolni, vagy olyan eredményeket tudnak elérni, mint a versenysportágak képviselői. A hagyományos évzáró gálán az elmúlt tanévben legjobban teljesítő sportolókat, csapatokat, testnevelőket díjazták, valamint 24-en vehettek át jó tanuló, jó sportoló kitüntetést. Az országos döntőkön 23 arany, 15 ezüst és 17 bronzérmet szereztek a megye képviselői, a pontversenyben a középiskolák között a Vasvári Gimnázium, az általános iskoláknál pedig a Kodály egyaránt a 8. helyen végzett. A második helyen zárta az őszi szezont a megyei első osztályban az újonc nagyecsedi futballcsapat. Az Opre Mihály által irányított együttes mindössze 2 vereséget szenvedett a bajnokság első felében. 100%-os teljesítménnyel végzett az élen az elmúlt szezonban a megyei másodosztályban a nagyecsedi futballcsapat, amely a középmezőny célozta meg az első osztályban. Ehhez képest a második helyen telelhet az Opre Mihály által irányított együttes, köszönhetően annak, hogy 9 győzelem és 4 döntetlen mellett mindössze 2 vereséget szenvedtek Ádámszkijék. A 25 szerzett gólnál csak 4 csapat lőtt kevesebbet, viszont a 13 kapott góllal a nagyecsed a legjobb a mezőnyben. Tavaly óta elvileg ez a társaság egybe van. Azt hiszem 5 embert igazoltunk, Jamában ilyen rutinos futbolistákat, akiket nem kellett beépíteni, tehát mindegyik úgy mondom, hogy képzett futbolista volt, és maga a közösségnek, tehát egy összetartó társaságról van szó, úgy, mint a vezetőség, a polgármester, tehát mindenki, mint egy haveri társaság, ez nagyban hozzájárult a sikerhez. A csapatban jó néhány rutinos, magasabb osztályt megjárt futbolista is szerepel, akik megadják a kellő stabilitást a hátsó alakzatnak. Próbáljuk azért biztonságos védekezésből úgymond uralni a játékot, ami én úgy gondolom, tehát maximálisan sikerült, mint ahogy a második hely is bizonyítja ezt. Tehát elsősorban védekezést tartjuk szem elől, hála Istennek vannak azért nálunk fiatalok is, akik úgymond a gyors kontrajátékban viszont aktívak. A nagyecsediek január 8-án egy teremtornával kezdik a felkészülést, amelyet hazai környezetben többek között az újonnan átadott műfüves kispályán folytatnak majd. A csapat pályára lép a megyei igazgatóság által szervezett szabadtéri téli bajnokságban is. Híradónk végén nézzük a legfontosabb híreket még egyszer néhány mondatban. Idén több mint 113 milliárd forint uniós fejlesztési támogatás került Szabolcs-Szatmár-Bereg megyébe. Hangsúlyozta a megyei közgyűlés elnöke, egy a 2007-2013-as Európai Uniós fejlesztési időszakról szóló nyíregyházi tájékoztatón. Sesták Oszkár, valamint Lipők Sándor uniós fejlesztésekért felelős miniszteri biztos kiemelte, november végéig az összes uniós kifizetések tekintetében Magyarország elérte a 8900 milliárd forintot. Újabb hulladéklerakók felszámolása fejeződött be a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Szilárd Hulladék Gazdálkodási Társulás területének 22 helyszínén. A projekttel kapcsolatos nyíregyházi tájékoztatón az Észak-Alföldi Környezetgazdálkodási Nonprofit Kft. Ügyvezetője kiemelte, év elején zárult le egy rekultivációs projekt, amelyben 108 hulladéklerakónál tehermentesítették a környezetet. A fejlesztést tovább folytatták, a projekt 1,7 milliárd forintból valósult meg.
Befejeződött a közel 2,2 milliárd forint európai uniós és hazai forrásból épülő szennyvízhálózat kiépítése Nyírbagáton és Kislétán. A két település közé egy szennyvíztelepet is építettek, így ezentúl biztonságosan és környezetbarát módon oldják meg a szennyvízelvezetést. A térségben a beruházással 60%-osra nőtt a hálózat lefedettsége. A Kölcsei Televízió iradóját látták szerdán. Friss hírekkel legközelebb holnap este jelentkezünk. Híreinket addig is megtekinthetik weboldalunkon. Én munkatársaim nevében is köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Holnap borongós időre számíthatunk, szerda estétől egy északnyugat felől közeledő hidegfront szól bele az időjárás alakulásába. Álcázott hidegfront lesz, ugyanis az ország nagyobb részén a korábbi napokhoz képest néhány fokkal enyhébb idő várható csütörtökön. Éjjel borult lesz az ég, párás lesz a levegő, napközben szitálás, estétől eső valószínű. A változó irányú szél gyenge vagy mérsékelt marad, reggelre általában 2 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben eleinte többnyire erősen felhős lesz az ég, majd felszakadozik, csökken a felhőzet. Kezdetben párás lesz a levegő, majd fokozatosan kitisztul az idő. Szitálás, eső a nap első felében még előfordulhat. Az északi szél gyenge vagy mérsékelt marad, délutánra 7 fokig emelkedik a hőmérséklet, hidegfronti hatás van térségünkben. A hétvégén érkező hidegfront hatására változékonyabbra fordul az idő, felhős és napos időszakok váltogatják majd egymást, pár fokkal csökken az éjszakai és a nappali hőmérséklet is, így az eső mellett már havas esőre, hózáporokra is számíthatunk a hétvégétől.